Önök a fesztiválnaplót látják a 9. Nyírség Nemzetközi Néptáncfesztiválról. Műsorunkban bepillantást nyerhetnek a Nemzetközi Tánckavalkád eseményeibe. A fesztivál sajtótájékoztatójának napján még csak a Nyírség Tánc Együttes tagjai rokták a táncot a Kossuth téren, de a szervezők már előrevetítették egy ismét csak nagyszabású nemzetközi kavalkád képét. A fesztiválnak, mint ahogy mindig, az a célja, megfeleljen az együttes elmondatának, ami egyébként eredetiség és sokszínűség. Ugye az eredeti táncokat, a különböző nemzetek folklórját feldolgozva sokszínűen színpadra állító együttesek, érkezzenek ide, és ezeket ilyen gazdag és egzotikus tánc hagyományaikat bemutatva szórakoztassák a nyíregyházi közönséget. Ezúttal 7 külföldi együttes érkezik most ide hozzánk Nyíregyházára, 2 együttes Európából, 3 együttest hívtunk Ázsiából, és 2 együttes pedig Amerikából érkezik ide hozzánk. Az összesen 200 külföldi táncos jelent, és ezekhez az együttesekhez csatlakozik még természetesen a meghívó fél, a 4 magyar együttes, a 4 nyíregyházi táncegyüttes, a Nyírség, az Igrica, a Szabolcs, illetve a Művészeti Szakgimnázium figurás táncegyüttese. Az első fecskék, azaz a mexikói csoport megérkezésével elkezdett benépesülni a fesztivál központja, és útjára indult az események sora. A fellépők ezúttal is a világ minden tájékáról érkeztek. Nyíregyháza megyei jogú város 2 éve állt újra egy nagyszerű kezdeményezés mellé, ami az akkori fesztivál sikerei alapján nem volt hiába való. Nagy sikerű volt itt a városban. Nagyon sokan látták a program, amelyet akkor láthattunk, az nagyon változatos volt, színes volt, nem csak a miénk, tehát a nyíregyházi nagy néptánc együttesek részéről, hanem az ide meghívott külföldi vendégeknek a részéről is. Egy olyan színes világ tárulhatott a nyíregyháziak elé, amely különböző kultúráknak a találkozását mutatja meg. Ezért még akkor 2 éve polgármester úr a színpadon azt bejelentette, hogy 2 év múlva szeretné, hogyha ismételten ugye itt a nagy együttesek, ugye a Nyírségnél Tánc Együttes vezetésével bevállalnák ezt a újbóli fesztivált. Itt augusztus amúgy is egy kiemelt időszaka Nyíregyházának, hiszen ezt követően majd jön a Vidor Fesztivál, tele vannak a szálláshelyek, a turisztikai attrakcióink az Ávlapartra, a fürdőn át működnek, a múzeumfalu most még beruházási helyszín, de nem sokára befejeződik a munka, és hát hagyományosan ilyenkor rengetegen jönnek Nyíregyházára, úgyhogy itt már mindenki felkészült évek óta ezeknek a vendégeknek a fogadására, és ez egy kiváló időszak például egy ilyen fesztivál szervezésre, hiszen már a nyíregyházak is visszatérnek szabadságról, nem sokára kezdődik az iskola, másrészt ugyanakkor rengetegen jönnek hozzánk turisták a környező országokból és más helyekről is, tehát ez egy igazi, jól időzített kuriózom lesz a Néptánc Fesztivál. Az első hivatalos rendezvény a Városházán megtartott fogadás volt, ahol köszöntötték a csoportok képviselőit. Ez alkalommal sem maradhatott el a közös tánc. Vendégek és vendéglátók együtt hangolódtak az esti megnyitó ünnepségre. Határon túli magyar barátainkat köszönhetjük a Pántika Néptánc csoport személyében, akik Brazíliából érkeztek, São Paulóból. Jó nagy ugrással, jó nagy határon. A Kossuth térig államműsorban láthatta először Nyíregyháza közönsége a külföldi csoportokat, és örömmel üdvözölhette a nyíregyházi táncosokat is. A haszkovói Zlatna Trákia Néptánc Együttes 1992-ben alakult.
A gazdag bolgár néphagyományokat, dalokat, táncokat népszerűsítik nagy sikerrel. Több díjat szereztek már versenyfesztiválokon is. Jakartai Al-Azhar három iskola táncegyüttese az indonéz kultúra megőrzése és népszerűsítése mellett kapcsolatépítésre is törekszik más országokkal. Fontos feladatuknak tekintik a hagyományok szeretetének és megtartásának közvetítését a fiatalabb generációk felé. A mexikóvárosi Frida Kahlo Művészeti Központ táncegyüttesének célja a mexikói hagyományok ápolásán túl a diákok által szerzett tudás gyakorlatba való átültetése. Nagy szenvedéllyel végzik a mexikói kultúra képviseletét hazájukban és különböző külföldi fesztiválokon. 2017-ben ünnepelték 15 éves fennállásukat. A bangkoki Samsen Vittayalaj iskola táncegyüttesének célja a táj kultúra megőrzése, továbbadása. A tánchagyományokat nem csak őrzik, hanem innovatív módon, kreatív módosítással tartják fenn. Diákjaik számos alkalommal szerepeltek már különböző külföldi fesztiválokon, ahol díjakat is nyertek. Thank you.
Belgrádi Nemzeti Művészeti Szervezet Dimitrije Koturovics táncegyüttes 1967 óta dolgozik a gazdag szerb néphagyomány megőrzésén. A világ számos fesztiválján jártak már, legnagyobb eredményüknek a 2005-ös Dijoni Fesztivál aranyérmének elnyerését és a 2013-as Goriciai Fesztivál első díját tartják. São Paulo-ból érkező Pántlika néptánc csoportot 1968-ban Cocron Ilona alapította, aki a II. Világháborút követően érkezett Brazíliába. A csoport jelenlegi tagjai a São Paulo-i magyar közösséget megalapító kivándoroltak gyermekei és unokái, akik szeretnék megtanulni, népszerűsíteni és továbbadni a magyar folklór értékeit. A fesztivál tehát elkezdődött. Bízunk benne, hogy belopja magát nem csak a város életébe, de a szívébe is. A fesztiválnaplót látták. Köszönöm figyelmüket, nézzék legközelebb is műsorunkat, viszontlátásra!